bort kóstolok, akkor egyből ott érzem magam. Sokszor elhangzik ez, hogy talán a legegyedibb termőhely, a legkülönlegesebb, legsajátosabb ízvilággal rendelkező termőhely az Somló. Csinálunk olyan rendezvényt, amikor elvisztük a Somlót Budapestre. Akinek nincs pénze arra, hogy mondjuk marketingre költsön, vagy elmenjen fesztiválokra, legalább egy-két olyan esemény legyen az évben, hogy megmutathassuk a borát, mert hogy olyan annyira jó borok, meg annyira jól képviselik a Somlót. Most lesz jövő héten, hétfőn. Meggyőződésem, hogy nem véletlen hívják Dunántúl Tokajának. Gellért Szálában vagyunk, a Somló Újratölt nevű rendezvényen, azért újratölt, mert tavaly már egyszer töltöttünk. Tavaly is, mint idén is szakmai írókat, borújságírókat, borbloggereket és szakértőket hívtunk meg azért, hogy bemutassuk nekik azokat a somlói pincéket elsősorban, amiket esetleg más rendezvényeken nem tudnak megkóstolni. ...22 bortermelő delegált ide bort, ennek a 22 bortermelőnek egy-egy borát fogjuk bemutatni. Reménykedünk abban, hogy az értő kritikusok, szakemberek ezekről a borokról nekünk visszajelzést fognak adni. Ez a fő célja a rendezvénynek. Szépek a savak, nem túlzó, jól integrálódott, egy kis cseresség is tartja a kortyot. Vannak olyan borászok, vagy a borászok többsége olyan ezen a kis területen, aki fejlődni akar, aki haladni akar, aki kíváncsi a véleményekre. Van a borszakmának is, mint minden szakmának egy olyan rétege, akik folyamatosan írnak, folyamatosan publikálnak, és ők a véleményformálók úgymond, tehát amikor az ő tollukba kikerül valami egy-egy borról, akkor arra odafigyel a szakma. Az Éva, illetve a Balogh Zoli, ők hívtak meg, ez tavaly is volt már, tehát volt előzménye. Mérhetőek már azok a változások, amik végbe mentek a rendszerváltás óta, úgyhogy érdekes tapasztalás ez nekünk is, borbloggereknek, hogy mi történik most Somlón. Tavaly is volt ez a rendezvény, és különösképpen szeretnénk látni, hogy ahhoz képest hova fejlődtünk, mit változott, mi az, amit tanultunk, mi az, amiben előre tudtunk lépni. És ami számomra nagyon szimpatikus volt, ahogy a Zoli és az Éva fontosnak tartják a feedbacket, hogy véleményt kapjanak egyrészt a véleményformáló emberektől, másrészt a nagy közönségtől is a boraikat illetően. Én ezt személyesen tapasztalom meg, hogy az okosabb borászok tanulnak a véleményekből. Tehát szigorúan ABC sorrendben mondom, akkor a Fekete pince, György Kovács pince és a Szabó pince nálam ma este így is. És ebben a kóstolási kontextusban lehet, hogy máshogy lett volna más esetben. Itt akkor gyanús lesz, mintha összebeszéltünk volna, de nekem Kolonics szintén, illetve Szabó és Fekete. Lelkes vagyok én is, tehát így a 20 borból nekem volt 6-8 olyan tétel, ami abszolút megállja a helyét és szép volt, és Somlót is megmutatta, a fajtát is, az évjáratot is. Mégis egy tapasztalt kóstolótársaság gyűlt itt össze, tehát nem véletlen mondunk ezt vagy azt egy adott borról. Nagyon sokoldalúak a somlói borok, tehát itt a fehérbor spektrumon belül most már a nagyon könnyű, reduktív, friss fehérboroktól elkezdve a tartalmas, érett, testes, sós, ásványos borokig sok minden van a spektrumon, sokféle ételhez párosíthatók. Hát én most ilyen hárslevelűs érámat élem, úgyhogy a somlói fajták közül talán ezt emelném most ki, és rengeteg jó hárslevelűvel találkozom Somlóról. Amikor kikerüljük a szakemberek véleményét, akkor abban benne van az, hogy el is mondják. És nem mindenki örült annak a negatív kritikának, de ez ugyanúgy fontos a borvidéknek, hogy megtanulják a bortermelők azt is kezelni, amikor valaki nem dicséri a boraikat. Tehát ez a fejlődéshez ugyanúgy kell. Ezt nem mindenki akarja ezt, de érdekes módon azért leszűrődött esetlegesen negatív kritika is. Ez a tanulási folyamatnak egy része.
Ez egy nagyon-nagyon-nagyon szimpatikus dolog, ami most itt történik a kóstolón. Ez egy olyan összefogás és egy olyan közös megjelenés, ami minden borvidékre kellene, vagy legalább minden kis településre. Így egységesen kommunikálni valamit, hogy itt vagyunk Somló, itt vagyunk, ilyen boraink vannak, ezt meg szeretnénk mutatni. Ez csak is előremutató dolog, tehát így lehet megjelenni nem csak Magyarországon, hanem világszinten is, nemzetközi szinten is. Szeretek Somlóról írni, meg szeretek oda látogatni is, és mindig új élményekkel gazdagodok, amit át kell adni, meg el kell mesélni, mert meg kell látogatni mindenkinek. Tehát én annak a híve vagyok, hogy egy borvidéket ott a helyszínen lehet igazán megismerni, nem a boltok polcairól, vagy a borbárakból, éttermekből. El kell menni, meglátogatni a borászokat, beszélni velük, a szemükbe nézni, és akkor összeáll a kép.